Dr. Rajki Márton eredeti nevén Klein Moore zsidó családban született Zentán 1901-ben. A gimnáziumi tanulmányai befejezése után költözött Budapestre, ahol ügyvédként tevékenykedett, majd az 56-os forradalomban kifejtett tevékenysége miatt 1959-ben kivégezték. A forradalom 60. évfordulója alkalmából a Zentai Városháza oszlopcsarnokában emléktáblát állítottak a tiszteletére, amelyet dr. Babits János Magyarország szabadkai főkonzulátusának főkonzulja és Ceglédi Rudolf Zenta község polgármestere leplezett le. Ceglédi Rudolf szerint dr. Rajki Márton kiállása a mai kor embere számára is példaértékű lehet. Ő végig békés eszközökkel szerettem kivívni a nemzeti önállóságot, Magyarország függetlenségét. Sajnos, hogy az ő békebeszédeit is egyesek háborús uszításnak állították be, és így került, hogy a mártirok közé. Az ünnepségen részt vettek dr. Rajki Márton unokái és dédunokái is, akik számára igen megtisztelő, hogy a tiszaparti településen ezentúl emléktábla is őrzi majd dr. Rajki Márton emlékét. Óriási megtiszteltetés a családnak. Én úgy gondolom, hogy ő megérdemli. De ha nem kapott volna emléktáblát, ő akkor is egy hatalmas nagy ember lenne. Nem csak az én szememben, hanem azt hiszem, hogy másnak a szemében. Dr. Babits János szerint a dr. Rajki Márton emléke előtti tisztelgés jegyében állított emléktábla rendkívül fontos üzenetet közvetít. Helytállása ma is megmutatja, hogy a szabadság iránti vágy az minket nem választ el a határokon, hanem egybeköt, hiszen mi a mai napon emléktáblát avatunk, de a világ magyarsága számos földrészen ugyanúgy ezekben a napokban meg fog emlékezni 1956 hőseiről. Az emléktábla felavatását követően az egybegyűltek meg is koszorúzták azt, majd közösen átvonultak a Zentai Magyar Kamara Színházba, ahol dr. Babits János, Ceglédi Rudolf és ifjabb Rajki Márton ünnepi köszöntője után közösen megtekintették a Zentai Magyar Kamara Színház a Szabadság lángjai című alkalmi összeállítását is.